Csak mondanám, holnapi nap drop, előkészültünk mindennel, icipici simítások vannak hátra. Köszönjük a csapatnak, tényleg mindenkinek, holnap megyünk Petróhoz, nem sokára jön Bende, forgatunk videókat. Elkezdjük majd nektek darálni ezt egy dokumentum sorozatot építeni, hogy építjük fel a ruhamárkát, az egészet tudjátok velünk együtt követni. Nagyon-nagyon durva lesz, és látni fogjátok, hogy tényleg kinő egy magyar ruhamárka, egy igazi nagy magyar ruhamárka a legnagyobbak közé. Komoly lesz. Majd írjátok meg kommentben, hogy miket szeretnétek még látni. Izgus bátyja. Nagyon, ilyenkor stresszeszek, meg nem bírom az ilyen ennyire stresszes szituációkat, ezt az utolsó pillanatban. Már a terv, weboldalt összerakni, videókat csinálni, jön Bende, vele is videókat csinálunk, kibontjuk a termékeket, azokra csinálunk videót, átnézzük őket, utána meg később bele kell raknunk őket, már közül mutatom nektek. Szóval, ugye itt vannak a kis dobozok, ez itt csak pár csomag, lesz még azt hiszem 3 vagy 4, mindegy. És ugye itt vannak, itt néz ki, így néz ki a jelenlegi zacskónk. Itt láthatjátok, mindegyiken van egy ilyen barkód. Tényleg srácok, ennél a dropnál igyekeztünk arra, hogy egy hatalmas színvonalbeli lépés legyen. Cuccok ki lesznek szervezve, majd pontosabban már ki vannak, csak ki kell majd őket vinni egy saját ilyen raktározó cégbe, ők fogják nektek kiküldeni a csomagokat, pickpack, mert legutóbb mi a melegítőszettekkel őszintén anyukámmal 15 órát szenvedtem, tehát tisztán 15 órát a pakolással, és kifolyt kb. Az agyam, hogy senki ne kapjon rossz méretet, stb. Fotózások, beinvestáltunk egy új weboldalra, egy új ilyen prémium Shopify témára, a kulcstartók, az új zacskók, lesznek folyamatosan elérhető termékek, majd valószínűleg a pólók. Szóval igazából az a lényeg, hogy megmutatjuk nektek, hogy fiatalon, 18-19-20 évesen össze tudjuk hozni itt Magyarországnak a legkomolyabb ruhamárkáját, és annak szarma, mert nem tudnak mit csinálni. Mert nem állnak erre készen. Aztán Szezám tárulj. Aha. Tetszett ez a És ez mind be lesz rakva. Ilyen zacskókba, ilyen patika zacskókba. Sziasztok srácok, itt vagyunk a Boxnak a raktárában, 10.000 négyzetméteres raktárban, ahol a robotok fogják kezelni a rendeléseket. Ide behoztuk az összes csomagot, nagyjából úgy fog kinézni, hogy a robotok átveszik, ők fogják feldolgozni a rendeléseket, és csupán pár nap alatt nálatok lesz, szóval nem nekünk kell szenvedni több 10 órákat a csomagokkal. Igazából nagyjából többet nem nagyon mondhatunk, mert elég titkos a technológia, meg szuper fejlett, de nagyon király a hely, most néztük körbe, és nagyon jók az emberek, a kollégák, szóval mindenki segítőkész. Itt van most a pulcsiknak a nagy része, a rendeléseknek, nem akarok már többet beszélni, szóval igazából ennyi, hát már nem mindegy. Neked ki fog menni egy 10 perc múlva, hogy 1 óra is drop, csak mindjárt betölt a kép. Aztán kimegy majd még egy e-mail, egyébként 3600 embernek, ezzel a MailChimp-el, hogy megnyitottunk, aztán azoknak, akik esetleg nem követnek minket Instagramon vagy ilyesmi, azok is fognak tudni közvetlenül rendelni. Hagyjuk meg azt, hogy az a legegyszerűbb, figyelj. Micsoda? Legyen egy. Hát és akkor csak kitöröd a másik kettőt is, megvan. Jó, oké, akkor úgy csináljuk. Jó. 100 darab van. Idegeső. Már kezem rá van állva a küldésre, a kód küldésre. Jó, már nem nyúlok hozzá, nem nyúlok hozzá. Tényleg, mint egy gyerek. És akkor 19-kor meg megy ki a publicra. Szóval az a lényeg, srácok, hogy van egy pre-sale úgymond, meg van egy public sale, és a public sale az 7 órakor van, kóddal meg lehet hamarabb vásárolni. Yes, yes. És ha minden jól megy, akkor a srácok pittyegést fognak hallani. Jönnek. Bazd meg, valaki bedarálta kevesebb mint 1 perc alatt. Nézd, Megy fel. itt van az első rendelés. Ja. Már 34, 35, 36 szépen megy felfele. De ez... De izgi. Na jó, nem is kifekavott elő, vagy csak megpittyogjon majd. De jó lesz. 48 ember van az oldalon? Ja, azért a kártyaadatokat be kell írni, meg ilyesmi. Aha. Második. Harmadik. Igen, elpakol. Ja, bocs. De még van. 50k valaki. Amúgy az meg ezért van ez, Nézd hogy csak.
ennyire addiktív ez az egész econ meg dropshipping, mert ez a pittyegés. Valaki pólót is rendelt mellé. Valaki egyszerre kettőt vett. Ja, és amellett van a póló. 34.950. Mindenhol 2. Ez nagyon addiktív ez a hang egyébként, tehát megértem én. És csak ott az első 3 rendeléses. Ott a 3-at rendelt. Még egy 3 rendeléses. Azt a kurva. Ez eddig a legjobb drop? Ez lesz. Messze ez lesz. És ez még csak a pre-sale. Ja, és majd egy óra múlva csak egy mondok, hogy jó, God. Az egészben a legviccesebb, hogy te még nem vagy túl az érettségin amúgy van. Ja, hát ja. Szóbeli meg írásbeli között egy ilyen drop. Na mindegy srácok, ezeket azért mutatjuk, hogy legyünk full transzparensek. Srácok, mindjárt 3 1 perc. millió megvan. 3 perc is megvan igazából az 1 millió, csak már valószínűleg nem töltött be. Ja, szóval ez most egy ilyen kicsit csönd. Ment 1 millió Ez most egy kis csönd. Átléptétek az 1 milliót? Ja, szóval megéri bőven. És ott van, hogy honnan rendeltek, és lehet látni, hogy nem csak Németország. Magyarországról. Ja, tényleg. Na most van az első dropunk, Hogy tudunk vagy- belezoomolni benne? Segíts már. Most van az első dropunk, hogy És amúgy nekem tényleg ebben az egészben annyi a fontos, nyilván nem érdekel az egyébként, hogy engem személy szerint feltétlenül, hogy ki veszi meg a pulcsit. Az volt a lényeg, hogy a holósok meg tudják venni, az én communitym meg tudja venni, mert tudom, hogy ez egy fontos dolog, meg ezzel lehet erősíteni a community-t, hogy van egy ilyen közös dolog. Lehet erősíteni. De nem tényleg, legyünk transzparensek, szóval most nem ciki, hogy megmutatjuk, hogy mennyit Szerintem keresünk vele, mert mellette kurva sokat dolgozunk, szóval ma is, meg tegnap is. Baszki, pont most van 0-0-0-0. És most ebben a pillanatban fejeztük be a videóhívást. Kb. Cakkumpak kész az oldal, így majdnem. Holnap még reggel kicsit átnézzük. De gyerekek, ilyenekkel jár az egész, szóval ma nem dolgoztam szerintem 12 órát, akkor egyet se, de nem viccelek. Szóval ma ilyenkor rengeteg dolog van, és mondják, hogy hát ez kínai pulcsi berendeledről nem tudják, ilyen egyszerű el is adod. Lófaszt. Nyilván eladsz 2-t, eladsz 5-öt. De amikor arról beszélünk, hogy több száz darabot akarunk eladni havi szinten, fenntartani, akkor az jó képek kell lennek, jó oldal kell, gyors oldal, mindennek takra kell mennie. Nézzétek meg, hát ez... Hogy nézünk ki? Kibaszott profin nézünk ki. Termékek, kapcsolat, gyerekek, gyakori kérdések. Minden itt van, lenne még kérdésed, ír nekünk, anyám fasza. Mérettáblázat? Aha, az még pont nincs kész. De pulóver, pulcsi, képek, szöveg, minden itt van. Egy ilyesmi, ez mondjuk ez nagyon komoly. Ilyenekért éri meg beinvestálni egy ilyen prémium témára. Itt van ez a fehér pulcsi, ez a fekete, vagy póló, fekete póló. Egyébként agyam kifolyik, már nagyon fáradt vagyok, szóval menjünk aludni. És nyilván A pre-sale 5 perce, 1 millió 8. megy a content gyártás. Tényleg, hát csak menjen. Nem, tényleg, ez szerintem az nagyon-nagyon fontos, hogy ez értékteremtés, mert az is jól jár nyilván, aki létrehoz egy ilyen márkát sok munkával, és az is jól jár, aki vesz egy terméket, mert például a kriptó, amit én csinálok, én tudom, hogy ott gyakorlatilag értékteremtés nincsen, ott azzal keresünk pénzt, hogy valaki veszít. Itt viszont nem, itt az is keres pénzt, aki megcsinálja ezt a terméket, annak pedig, aki megveszi, van egy jó vásárlói élménye, ahogy a csomagolást kibontja, hogy tudja hordani a pulcsit. Hiszem ez az igazán jó biznisz ebben, hogy itt értéket teremtesz. Valaki vett 4 pulcsit. mindjárt átlépjük a 6 perc, megy mindjárt 2 milliót átlépjük. Hát ez egy Elvételve. óriási És át is dolog. léptük. Nem frissült. Para. És az még mindig csak a pre-sale. Ja, brutál. És tényleg még ki sem ment az a 3500 e-mail 3500 embernek, akiknek esetleg mondjuk nincsen Instagramjuk, anyukák, apukák, akik majd meg fogják kapni. Tényleg most maximum 200 ember, nem véletlenül volt kicsit igen, a későn érők is. Pittyogjon a telefonom, igen. Most kicsit pré van, egészig. Most nem ment így a nagy hype a pre-sale között. Van egy ilyen kb. 5 perc ping, nem tudom, 50 körül lehet, 51. Jó, passza. Egésztől live, Visszaadom. Ja? kimennek az e-mailek is, meg minden, most viccázgatunk, aztán megnézzük, hogy megy a partikra. Ezt mutathatod. Most jelenleg 200-an vannak fent az oldalon. Láthatjátok, és mindjárt átlépjük a 4 milliót. Szóval abszolút jó. Még mit mondjak. 280 vannak az oldalon most?
200. És mi van? Tették, ja. Amúgy esküszöm, ebben az az egészben szerintem a legnagyobb buli, hogy Ez az egyik legjobb érzés. A másik az, amikor kicsomagoljuk a nagy adagokat, és a harmadik az, amikor megjönnek a visszajelzések, hogy ezt kértem szünnapomra apukámtól, kikönyörögtem a pénzt, és kedvenc pulcsim, életem végig ezt fogom oldani, mindenki megdicsérte a suliba, tököm tudja, most már én is menő apuka vagyok, és mindenhonnan jönnek ezek az ünnepek, és tényleg egy éve nem volt semmi. Egy éve egy ötlet volt. És ma meg emberek úgy minden videóban csak szaváltak. Kocka cukrot, a minden. motivációs szövege is, hogy belepofázol. Az élet nem tökéletes, de a fitted lehet az. Csoki. Tudja szép. Tehát itt a Most- Lost in the Sea. Igen, várja. És benne itt vágják ki a matricákat. Azt akartam csak megmutatni egyébként. Nézzétek. Várjátok. Legelső ilyen normális e-mail, ami kiment, az december 15-én volt. És nézzétek, hány embernek ment ki? Hol van? Itt van. 1653 embernek. Most ez annyira nem is fontos, hogy majd később beszéljünk, hogy amúgy mennyit lehet keresni e-mail marketingből, és hogy mennyire megéri kifizetni ezt a 40-50 ezer forintot érte. De akkor már volt 1600 ember a listám. Abban 30% megnyitotta. És most, mondjuk fél évre rá, hány embernek ment ki? Csak március 11-én 3000-nek. Most egy fél órája ment ki az e-mail, 3500 embernek. Már automatikusan 10%-a megnyitotta. Egyébként ilyen 50% látjátok, 100 euró, 200 euró, 500 euró, 300 euró. Szóval azért nem szabad alábecsülni. Nem szabad alábecsülni ezt az e-mail marketinget, mert nagyon kis szép számokat tud hozni, ha nem szabad szétspamelni, úgy mint mondjuk az e-com tesók, de azért jól tud jönni, hogyha párszor küldünk ki normális e-maileket, komoly kis szöveggel, kis letisztult link, minden, semmi extra. Egyébként mi a MailChimp-et használjuk, itt vannak felállítva a flók, meg minden, alapvetően gyorsan itt meg is mutatom nektek. Hol van? Itt van All Journeys. Egy ott hagyott kosár, egy ilyen welcome email, és hát ez még nincs aktiválva, de alapvetően ezt a kettőt használjuk. Ez elég jó. Működik, de amúgy ez is, ez a kontaktlevél, gyorsan megnyitom nektek, hogy nézzünk mi ki. Na, szóval általános arányban ilyen 50% meg szokta nyitni, tök fasza. Kap egy ilyet, Isten hozott az Out of Mood-nál kis kép. Örülünk, hogy a közösségünk tagja vagy. Nagyon fontos, mindig első személybe írjuk, hogy sokkal, de sokkal hitelesebb legyen, jobban tudjanak hozzánk kapcsolódni. Oké, ez megvan. Fasza, kövi e-mail. A mi történetünk egy órával később, ezt is ugyanúgy 50%-os aránnyal megnyitják. Az remek, srácok, ez több, mint remek. Ez egy kicsit hosszabb szöveg, akit érdekel, az elolvassa, hogy ezt én írtam. Igazából, hogy is indultunk, mint is indultunk, itt ilyen képekkel összevágva kicsit a fejlődést. Nagyjából ennyi a történet. Mondom, 40 fekete, 30, 29. 69 maradt, tesó. Miből? Amit ebből a kettőből. A póló az le van fosva, ez a lényeg most. Jó, hát a fele pólót amúgy elvitték, az ez lighty. Ahhoz Egy képest, hogy hiány. egy hiány. Mindjárt csippan egyet is. tarará. Ja. Szóval Sikeres volt a drop. Ügyesek vagytok, srácok. Tapsoljátok meg magatokat. Ez most egy ilyen videó volt ebből a kis sorozatból, ugyanúgy, mint amit csináltunk a fotózásról. Minden lehetséges folyamatról megpróbálunk majd egy ilyen nagyobb betekintést mutatni nektek, hogy lássátok, hogy tényleg hogy is megy, mint is megy. Jönnek majd az izgi videók, írjátok meg kommentbe egyébként, hogy miről szeretnétek még látni. De igazából annyi lett volna, durva volt, és köszönjük mindenkinek, és csak az Out of Mood.